Mielőtt belekezdenénk a kitárolásokba, előtte érdemes szót ejteni a mozaikban lévő mozgásnem kapcsolatok beállításairól. 6 féle mozgásnem kapcsolat létezik a programban. Mi most a raktár kapcsolattal fogunk foglalkozni, de a többiről egy másik videóban fogok majd mesélni. Nézzük meg elsőnek egy kiadás oldali raktár kapcsolatos mozgásnemet. Ez a mozgásnem arra szolgál, hogy kitárolok az egyik raktáromból a másikba, de csak és kizárólag a kiadás részét csinálja meg. Tehát hiába adom meg az átvevő raktárat, mint a kisker raktáram, automatikusan nem fog oda bekerülni. A kiadás után nekem kell majd gondoskodnom arról, hogy be is vételezzem az adott raktárba. De erről majd egy kicsit később. Jegyezzük meg ezt az A5-ös bizonylatot, mert a cikkek tételes forgalmánál meg fogjuk keresni, és megnézzük, hogy tényleg csökkent-e a cikk készlete. Jelenleg azt látjuk, hogy az A5-ös bizonylaton kiadtuk az adóraktárból a kisker raktárba, de a kisker raktárba egyelőre még nem vételeztük be. Most nézzünk meg egy raktár kapcsolatos bizonylatot a bevételi oldalon. Igazából majdnem ugyanazt látjuk, annyi különbséggel, hogy az átadó és átvevő raktárak megcserélődtek. Mivel megcsináltuk a bevételi párját a kiadásunknak, ezért az átadás-átvétel így már teljes. Ha nem szeretnénk az átvételt is mi magunk megcsinálni, hanem úgy gondoljuk, hogy ennek lehetne egyszerűbb módja is, akkor ez egy jó gondolat, van erre megoldás. Mégpedig a raktár kapcsolatos mozgásnemek összekapcsolása, a beállítások, paraméterek, készletek fülön. Ha összekapcsoltunk egy bevételi és egy kiadási mozgásnemet, és ha megpróbálnánk használni a bevételi részt, akkor a program hibaüzenetet ad nekünk vissza azzal kapcsolatban, hogy a raktárak közötti áttárolást a kiadási oldalon kell rögzítenünk. Csináljunk is meg egy hasonló áttárolást, mint az összekapcsolás előtt. Újra bemegyünk a cikkek tételes forgalmába, és láthatjuk is, hogy mind a kiadási, mind a bevételi mozgásunk rögzítésre került egy bizonylat megcsinálásával. Mikor van értelme nem összekapcsolt raktárkapcsolatos mozgásnemekkel dolgozni? Fontos kérdés, mert például ha nem egy telephelyen van a két raktár, és akár napok is eltelhetnek a kiadás és bevétel között, és a másik telephelyen lévő raktáros maga szeretné bevételezni, akkor, amikor valójában megérkezett, akkor van értelme összekapcsolás nélkül. Ha viszont egy telephelyen vagyunk, és ugyanaz a raktáros mozgatja egyik raktárból a másikba, akkor érdemes inkább összekapcsolt mozgásnemekkel dolgozni, hiszen fele annyi munkánk van vele. Kezdjünk is bele a videó fő témájába. Először is a legfontosabb, hogy hozzunk létre 2 olyan mozgásnemet, amelyeknek a kapcsolata raktár. Egy kicsi és egy nagybetűs mozgást is csináljunk. A sorszámozás pedig legyen automata. Ezután a beállítások paraméterek készletfülön, pedig itt középen megkeressük a raktárak közötti átadás-átvétel mozgásnem párok részt, és ide beírjuk a szóközök nélkül. Ennek az a funkciója, hogy nem kell külön megcsinálni a bevételi mozgást a programban, hanem amikor kiadjuk egyik raktárból a másikba, akkor ez be is vételeződik azonnal a raktárunkba. Megnyitjuk az újonnan felvett mozgásnem párnak a szigorúan a kiadási oldalát, a bevételit ilyenkor meg sem engedi a program nyitni, és elkezdem a kitárolást a kiskerünkbe, amelyet a programban nyilván tartunk. Azt még fontos megegyezni, hogy a kitárolás jogcíméről mindenféleképpen egyeztessünk egy jövedéki szakértővel. Ne felejtsük el, hogy ha E28-as adatszolgáltatásra vagyunk kötelezettek, akkor azt is meg kell csinálnunk erre a bizonylatra is. Ahhoz, hogy vissza tudjuk tárolni adóraktárba a jövedéki termékünket,
Létre kell hoznunk egy olyan bevételi mozgásnemet, amelynek nincsen kiadási párja, és a raktár kapcsolattal rendelkezik. Megkeressük azt a jogcímet, amit a jövedéki szakértőnk is mondott, egy olyan jogcím, amely szabad forgalomba bocsájtott jövedéki termék visszavétele 72 órán belül. Ebben a példában a kitárolt 120 palackból sikerült 100 darabot eladni, és 20 palack visszaérkezett. Azt még fontos megjegyezni, hogy erről a visszatárolásról E28-as adatszolgáltatást kell majd beadnunk a visszatárolás napjára. És pontosan emiatt a lépés miatt erről a 20 palackról nem kell megfizetnünk a jövedéki adót. Másik opció, hogyha 72 órán túl tárolunk vissza adóraktárba. Ugyanabba a közvetlen kapcsolattal nem rendelkező mozgásnembe megyünk bele, megkeressük a 21901X végződésű jogcímet, ez az X egy mozaik specifikus dolog, ezzel tudjuk jelölni, hogy már adózott kategóriába fogjuk visszavételezni a jövedéki termékünket. Erről a visszatárolásról szintén kell majd E28-as jelentést beadnunk a visszatárolás napjára. A bizonylat mentése után fel fog jönni egy zöld ablak, itt rákattintunk a kérdőjel gombra, és itt ki tudjuk választani az eredeti kitárolás bizonylat sorszámát. Ha azon ritka eset fordul elő, hogy évekkel ezelőtti az eredeti kitárolás, akkor mindent kézzel kell kitöltenünk. De mivel csak egy hetes az eredeti kitárolásunk, ezért a program kitöltötte helyettünk. A készlettípust még ne felejtsük el bejelölni, hogy biztosítékköteles vagy biztosítékmentes. A bizonylaton már látszik is, hogy P1-es adómértékkóddal tároltuk vissza. ...72 órán túli visszatárolás esetén a programban adózott kategóriába kerül a termék, ezt egy készletkivonatot tudjuk ellenőrizni. És a legvégén pedig nézzük meg egy adózott termék újraértékesítését. Megkeressük az alábbi 3X-es jogcímek egyikét, amelyik a jelenlegi ügyletünkhöz szükséges. Megkeressük a P1-es adómértékkóddal rendelkező lotszámunkat, és az aktuális készlettáblából kiválasztjuk. Fontos megjegyezni, hogy adózott termék értékesítése nem adózott termékkel egy bizonylaton nem lehetséges. Ha megpróbálnánk, a program hiba üzenetet adna vissza. Ezzel ellentétben viszont több adózott terméket lehet ugyanazon a bizonylaton értékesíteni.